Szevasztok, itt Maci vagyok, és ez egy arénás videó lenne, amiben Rával fogok menni. A nap királlyal, vagy nap istenével fogunk menni. Ugye, mint tudjuk, ez egy arénás videó, ide jók az assassinok és a ranged magicalök, vagy pedig physicalök. Assassinok vagy pedig rangedek jók erre az arénás cucc kombóra, azt vettem észre. Van velünk egy Anhur, egy ilyen Slayer of Enemies, az enemy ölő, az ellenfélölő. Van velünk egy Kali, a pusztítás istennője, van velünk egy Rá, aki persze én lennék, és Thor, a mennydörgő kalapács istene, vagy mi, és egy Ao Kuang, ami nem tudom minek, de pontosabban, de szerintem a szelek istenne, vagy sárkánya. Nem tudom. Hoppá, ez meg ki? Ez meg ki? Xbalankue, meg Thanatos, meg Hades, ezek még újak nekem. Ezeket nem tudom, hogy mit tudnak, hát remélem nem veszélyesek. Enemiben Rá, Thanatos, Hades, Bakasura és Xbalankua. Jó, már Rának tapasztalt vagyok, tehát tudom mit kell venni. Tudom is, hogy kell vele játszani. Az arénában nagyon jól megállja a helyét. Csapat. Mi? Ao Kuang nem vett semmit, az úgy szép. Erős lesz, mint nem mondjak. Egy szép damage-et le is osztottam enemi Rába. De ne. Jó, ez Akon Kang, ez noob. Rendben, Hades túl azok szerint tudani. De az Isten szerelméért tényleg ilyen úgy, hogy nem veszel semmit? Akon Kang. Na jó van, ez egy bukó. Jó, eddig az enyém. Double kill! Double kill! Megvan az ultim. Jaj, de miért toltam el? Fenébe, hát ez most egy rossz megmozdulás volt nagyon. Elnézést kérek. Mit kell neki most venni? Ja, vagy jó. Az ajánlott itemek pont jók neki. Azt vettem észre. Most Consumable Magical Pot. És ilyenek benyomjuk a Magical Potit, hogy erősebb legyek. És hát mehetünk is. 2-1, az a kezdés nem is olyan rossz. Akon Kanggal mi a szarra, mert 0-2-be kezdett, tehát ki hitte volna, hogy ilyen úgy lesz. Szerintem nagyon rossz akarsz. Te noob. Ez ki? Ja, ez a Bakasura? Vagy nem ez ki? Ja, ez a Kali? Bocsánat kérek. Úgy van, engem, létszik. Ne higyd ezt, hogy engem le fogsz húzni rá. Én figyelek rá.
Figyelek rá. Ha. Ilyen vicces kis. Jó? Assziszt vagy. HS. Minek bézek, hazasétálok. Ja, én is megöltem valakit, hát? Jó van. Jó van, akkor ezt nem láttam. Webber XP. Game of Isolation. Jó. És még fejlesztem is ezt a Voidstone-t, megveszünk neki ilyet. 3 darab elég is. Még ugye mindig benn van az Ability Spotim. Abban nem lesz gond. Ultim. Az jó. Hírellek! Igen, rá azt itt hílelni is, hogyha valaki nem tudná. Az E képességével tud hílelni. Jó, Hades, nyugodj le. Lecsitítsalak. Ulti Hadesra! Megvan. Az is megvan. Nem hiszem el. Mi ez azt a HP-t? Úristen. Ez ki? Ja, ez a vonatva. Költség, ez mit tud? Ó, ez elég erősnek tűnik. Hoppá! Hoppá, a Kalinak azért damage osztása. Sose figyelt Kalit erről egyik szaván. Meg tudok halni. Menni be is veled rá. Minden 4-2 nem rossz. Most mi is? Bear. Azaz. Ability mennyiségemet lent láthatjátok a bal alsó sarokba. A második, 130. Magical Power, 130, igen. Mindig az ability-et mondom mikróba. Na már! Ez ki? Bakker! Nem tudom ki ez, de elkerült az ültő. Ja, ez a Bakasura volt. Enyém! Volt. Ez a valami jövős cuccos, ez a... Hoppá! Ez meg Hades Ultimate, mi? Az meg egy Aqua kill. Ez nagyon erős. 5-3. Z. És benyomtuk megint a Magical Potit. Talán nem ér sokat a Magical Poti, de azért valamennyire megyünk vele. Rának no mana. Leultiztam oda közéjükre, nem tudom mit segített, de... Hát így nem sokat. Ó! Ez jó közel volt. Hades ulti, ez sokat sebez.
Nem már Bakasura. Kalival azért osztani kéne itt a népet. Látom, osztja is. Nem hiszem el. Én már itt vagyok. Hogy mondta? Ez meg kell a cooldown reduction miatt. Hades? Nyugodj le! Ezek őgyültek. Ezek meg vannak zakkanva. Nagyon ki vagyunk szorítva. Nem jó. Wow, the kills! Na ez volt a rákombó. Q plusz ulti. Egy, vagy hát több. Értétek több emberre. Ja, ez meg itt ment haza, mi? Jó, Hades is túlélte. Nem is tudok ugrani, hát. Ezt most sem csak észre. És nem. Don't know my name is. Fenébe. Halálos utána szípő. De? Consumable, healing potion. Na, mehetünk. A Rának egyébként a képességei, a Q-ja, ez egy ilyen égi lézer, amerre elnyomod, oda megy persze. A elje egy ilyen mező, ami a csapattársakat hídeli, az enemiket fokozatosan börsteli. A W, hogyha eltornám, akkor az egy vakítás. Még nem talált. Ebben meg asszisztoltam, zsír vagyok. Hades-t assziszted, meg van. Meg hát jó. Most meg ők vannak kiszorítva, hogy igazából, tehát egy ilyen... Ott már nem tudok segíteni, az a baj. Jó, én túléltem, de nem csak nekem kell túlélni. Jó van. Most már az ultimate-em 625 sebez. Nagyon durva. De ez mi ez a... Idegesítő egy karakter, ez a dobálós köcsög. Látjátok azt a sebzést? Asszisztad meg volt. Shit, ezt pedig nem érte el. De ez meg a... Úristen, ez meg itt működik. Elnézést. Nem mint hogyha jobb lennék, de itt most ezt rontja a levegőt.
rész. Ó, meg itt egy ilyen köcsög is. Tömegpusztítás volt. Assziszt. Abba is assziszt vagy kill. Nem. Ó, megyek hozzá, nincs HP-m. És eljött a Hades-nek ez a szarja. Áj, azt hiszem vesztettünk emberek. Hát igen. Nagyon köszönöm szépen a figyelmet. Rával játszottam. Még egyszer elmondom. Én itt Maci voltam, és ez egy Smite gameplay volt. Sziasztok!